igaz idő. Szóval. Igaz, hogy Hát, Rafael. Rafael. Hát Rafael. Egy igazi isten, egy szőke, bombázó. Hogy tovább? Melles így Hogy egy igaz Isten egy szőke bombát. Egy igazi isten, egy szőke bombázó. Ha meglátod, megfagynak az ereid, megfagy az ereidben a vér. Ha meglátod, megfogynak az erejében a vér. Ha megfagynak az ereidben a vér. Ha meglátod, megfagynak az ereidben a vér. Hihetetlen, akár csak meglátod és egyből érzed, hogy Ez elönt már a szóismerős. forróság. Ha meglátod, hirtelen, nagyon hirtelen elönt a forrás. Meglátod, hirtelen előtt a forró. De hát megfagytak az ereidben a Nem baj! Hogyan bocsod meg és Az elforrad? ereidben a vér megfagyott. Ez biológiai képtelenség. Az erejében De megfogyott a vér, Rafaelról attól van még szó. felforrósodhat az erej. Hát akkor mégsem képtelenség. Szerintem maradjunk ennél a történetesben, nem ez így összezavaró. Inkább mondjuk tényleg olyanokat, hogy Mondjuk pár el. Akkor most mondjuk megint szavanként. Viszont- Szavanként az jó volt.